Sziasztok! Ez egy Minecraftos videó, ami arról szól, hogy kitaláltam egy csapdát, és ez saját elvezés, ezt nem kopiztam. Oké, és az a lényege, hogy nem kell, hogy a csapóajtót nem kell megmozgatni, hanem kinyíljon magától. Nem kell pressure plate-tel mozgatni, de ezt átalakíthatjátok Mesteremcébe is. Lenne ilyen praktikus csapda, amikor ki is behúzódnak a falakból, és akkor ugrálni kell, én is megcsináltam. Sokan látogattak hozzám, nem mindegy. Akkor ezek fognak kelleni, jegyismétő, ezt nem kell. Cseréljük ki esetleg, mindegy is jó. Oké, és alapból csináltuk egy csapóajtót. Csapóajt. Egy redstone fákja. Akár redstone-nal kell kicserélni volna. Oké, és redstone, így ne próbáljátok meg, így csináljátok. Redstone, és redstone. Oké, és ezt letesztek, gyakorlatilag, na mindegy. Annak az a lényeg, hogy ne pressure plate-tel mozgassuk, hanem magától mozogjon. Oké, és ez most nagyon durván be fog laggolni, ezért ezt most úgy mutatom, hogy először megcsinálom az alapokat. Mesteremcén nem laggol, csak most mi ez még. Mi ez most egy mód. Amit nem jó, mindegy. Oké, és most az a lényeg ennek, hogy a redstone az mindig közel legyen a redstone fákhoz, szóval ne ide out a redstone-t, hogyha például ott van. Hogyha ide tejétek a redstone fákat, és ide a redstone-t. Na mindegy. Oké, és kezdhetjük. Megcsináltuk az előkészületeket, be fog laggolni, szóval ne kommenteljetek, létszik. Na oké, és akkor az a lényeg, hogy mind a két oldal kapja egy redstone-fákra, így folyamatosan működni fog. És így a csapda is működni fog. De gondolom ezt tudtátok. Rendben, két oldalról beleveztek egy redstone-t. Ide is, már elkezdődött egy kicsit a laggolás. Már ez nem olyan durva. Látjátok? Lag. Bakker, ez még várható. Látjátok, már elkezdődött. Ahogy meg nem laggol. És az azért ilyen, mivel amúgy meg elveszti mindig a jelet, aztán újra megkapja. És látjátok? Ezért folyamatosan mozog. És ide néztek? És ezért így tudjátok saját magtok mozgatni. Látsz, ezt is így takarhatjátok a redstone, meg itt ezt is. Látjátok? Itt az érdekes, hogy most nem laggolt be. Jaj, bakad, elveszítte a jelet. Akkor csak így, hogy ne láss. Ne tudjak rajta ugrálni. És ilyeneket csinált ki a falba. Enyém a gulyás leves. Igen, emlékeztem. Ez a gulyásleves? Rendben. És ezt így megcsináltad, hogy a falból jöjjön, és akkor így többet is, akkor esetleg ilyen ugrálós pályát csinálnak. De most nem is printelek, és ez itt. Köszönjük, néztek. Nem kopizott az eredeti, szerencsébe jöttem rá. Mindegy, sziasztok.